ez jó. Jó. Mondom, ti is tudjátok a háttérre, aki nem tudja, annak megmutatjuk. És pont az este sorban, hogy elpingeljék kifelé. Jó srácok, ti nem hallottatok semmit, vagy ezt majd ki fogom itt vágni, mert azért igen. Töltsél be te játék! Töltsél már be! Azért mondom, jó, mi a következő? Jó. Ezt is megmutatjuk, hogy hogyan lehet jól végigvinni. Megvárjuk, amíg így és persze visszadob engem. Jó, oké, itt ne arra menjetek, hanem itt, hogyha itt látom, akkor, hogyha nem vonzana, akkor jó is lenne. Megvárjuk, és akkor ugrunk rá, jó, itt fel. Lesz, hogy meg kell várni, hogy jön egy gól. Jó. Beindulunk a célba. És ez is megvan, szuper! Jó, már csak az utolsó pálya van vissza. És hogyha nem nyerjük meg, akkor boldogan megyünk haza, de hogyha megnyerjük, akkor mindenképpen kell nyomnotok egy lájkot és egy feliratkozást. Csak azért. Jaj, gyerek, tölts be, hogyha most nem progress lesz. Jó, oké, jó. Utolsó játék. Jó, oké, na, utolsó játék. Befejeztük. És let's go. Tehát a gyerekeket így be lehetne izélni, hogyha nem úgy lenne, hogy én nem akarom. Azaz, jó, oké, egyet már kicsereztünk. 2. Azt nagyon jól csináltam, asszokat is. Jó. Ugye megölelünk. Gyere ide, nem tudok megölelni. Várj rá, mi? Nem megyek ki a rá, nyugodjon békében. Jó, oké. Mindjárt vége. 4/7, esle. Menj el. Ne. Jó, nem.
nem baj, azért is meg kell Na szóval, azért is meg kell fejelnetek, vagy orrolnotok azt, könyökölnötök. Are you tired of your drawings never looking like you want them to? Then download Simply Draw. The app Csináljátok. Én Boti voltam. Sziasztok!